És ennek az időszaknak, amiben most vagyunk, nagyon nagy tanulsága lehet az, hogy most kell kapcsolódni ahhoz, hogy mi történik. Mert idáig nagyon sok ember egy alternatív valóságban élt. És nagyon jó lenne, hogyha az a sok ember megpróbálná kinyitni a szemét, és azt mondani, hogy tényleg én ebben éltem. Nem kell másoknak elmondani, csak saját magamnak, hogy Úristen, én ezeket a dolgokat elhittem. És egy kicsit rálátni arra, hogy mibe voltam. És nem kell elárulni senkinek. Csak amikor otthon ülök, és esetleg nézek valamit a tévében, elgondolkodni azon, hogy lehet, hogy nem nekem van igazam. És ez nagyon hasznos lenne. Mert sokkal jobb úgy élni, hogy a valóságban élek, mint egy alternatív valóságban.